tu robíte? Sa pýtam. Pán Pálfy, vaša milosť. Čakali sme len na vás, aby sme zahájili obliehanie. To musíte čakať so všetkým na mňa? Áno, páne, vy ste vrchný veliteľ uhorskej armády. Musketieri! Ahoj, Bovel! Pán! Áďu! Artilleria! Ahoj, Bovel! Pán! Turci zdrvení neúspechom ich posledného výpadu ochotne pristupujú na pôvodné podmienky grófa Pálfyho a odovzdávajú mu strelné zbrane, delá, zástavy a vojenské bubny. Takisto odovzdávajú aj kone. Muži si smeli ponechať na boku meč či šabľu a bol im zaručený slobodný odchod z Fiľakova. Hovorí sa, že vraj, keď turecké ženy opúšťali Fiľakovo, boli tak ovešané zlatom, že ledva vládali chodiť. Ale to bude asi len taká legenda. Az utolsó sikertelen kitöréssel megerősített török készségesen elfogadtak Pálffy gróf eredeti feltételeit és átnyújtottak lófegyveréket, ágyúikat, zászlóikat és harci dobjaikat. Úgy szintén átadtak lovaikat is. A férfiak egy kárdal az oldalukon szabadon távozhattak a varból. Úgy mondják, hogy a török asszonyok annyi aranyat aggattak magukra távozásukkor, hogy alig bírtak járni. De ez valószínűleg csupán egy legenda. Vraví sa, že vraj okolo 300 Turkov sa rozhodlo ostať vo Fiľakove a bolo im to povolené. Dnes o nich však ďalšie správy nemáme. Azt mondják, akkoriban körülbelül 300 török úgy döntött, hogy Füleken marad, és ezt engedélyezték is nekik. Ma már azonban hír sincs róluk. 17. novembra roku pána 1593 bol Fiľakovský hrad oslobodený spod 39-ročnej nadvlády Turkov. Končí sa éra Fiľakovského Sandžaku, hrad získava do rúk habsburský cisár, takisto aj ostatné hrady v okolí, ktoré títo chrabrí vojaci oslobodili krátko po Fiľakove. 1593. november 17-én a Füleki várat felszabadították 32 éve tartó török fennhatóságától. Vége tehát a füleki szandzsáknak. Fülek várat és a környező várakat, amelyeket a hősies katonák nem sokkal Fülek után szabadítottak föl, a Habsburg házból származó császár kapja meg. Turci skladajú zbrane, Turci skladajú bubny.
törökök lerakják fegyvereiket, törökök lerakják dobjaikat, harci dobjaikat. Ilyen Pálffy. A Turci s jedinou šabličkou odchádzajú preč z Filakova. Dámy a páni, váš potlesk patrí spoločnosti Kasanova, spoločnosti Veselých šermiarov z Banskej Bystrice, Nagy tapsot kérünk a Bornemissza János hagyományőrségnek, agentúre Hektor az északi szabadhajdúknak, a obrovská vďaka historickej skupine Defensores a najmä veliteľovi Patrikovi Kasovi, ktorému vďačíme za tento scenár. Obrovský aplaus! Nagy tapsot kérünk a Defensores vajvívó csoportnak is, és főképp Kassa Patrik kapitánnak, aki az egész ostromnak az egész menetét kidolgozta. És akkor most egy középső taps!